Hogyan kerülhetők el a mumps szövődményei? Gyermekeim nincsenek beoltva, de szeretnék elkerülni az esetleges kellemetlen következményeket, illetve meddig nem késő kérni az oltást. Hát ha itt élnek Magyarországon, akkor 15 hónapos korban, majd pedig 11 éves korban az életkor szerinti védőoltási programban védőoltást kaphatnak mumps ellen is. Önmagában nincs olyan módszer, amivel ha valaki már mumpszos lett, meg lehet akadályozni azt, hogy szövődmények legyenek, és a mumps, mumps vagy nyálmirigygyulladás, parotitis epidemika, járványos fültőmirigygyulladás, még ilyen neveken ismerjük. Tipikusan az a betegség, amiben nagyon gyakoriak az idegrendszeri szövődmények, az agyhártyagyulladás, illetve előfordulhat szerencsére igen ritkán hallásvesztés is, illetve azok, akik a serdülőkor után betegszenek meg, és korábban nem kaptak védőoltást sem, és fiúk, azoknál előfordulhat heregyulladás, ami még a nemzőképességet is veszélyeztetheti. Soha nem késő, de feltétlenül az javasolható, hogy az életkor szerinti oltási rend keretében kapják meg, ha pedig eddig nem kapták meg, bármikor pótolható a gyermekek számára ez a védőoltás is.